Friderikus most. Esti elemzőműsor Budapestről. Jön Friderikus Sándor. Jó estét kívánok! Nem tudom, hogy így van-e, de el tudom képzelni, hogy Salman Rushdie nagyon unhatja már, ha egy interjúban a majd 20 évvel ezelőtt írt regényének, a sátáni verseknek az iszlám világban előidézett következményeiről, az ellene indított halálos hajszáról és bujkálásának történetéről faggatják. 5. könyve, melynek címe Szalimár Bohóc, most jelenik meg magyarul, de az Ulpius Hans nevű könyvkiadó most további 4 Rushdie kötettel együtt jelenteti meg ezt is. Salman Rushdie a könyvkiadó meghívására ma délben Budapestre érkezett, és elsőként bennünket tisztelt meg egy alaposabb interjúval, tehát hogy eljött műsorunkba, tehát ő következik. Eljött Magyarországra immáron másodszor ebbe a 10 milliós országba, hogy jelen legyen ugye életműsorozata 5 kötetének a bemutatóján, mert nem először jár. Azért kérdezem, hogy tud-e rólunk bármit is, ami mondjuk az ön számára fontos, vagy figyel-e mondjuk a mi országunkra, figyel-e a magyar kultúrára? Nem tudom, hogy figyelemmel követem-e, de valóban érdeklődéssel tekintek az irodalom iránt, nem csak itt Magyarországon, hanem a szomszédos országok tekintetében is. Úgyhogy nagyon csodálom például Nádas Péter könyveit, az emlékiratait, illetve Konrád György és Eszterházy Péter műveit. Találkoztam egyébként Konrád Györggyel, amikor az Írószövetség, a Pen Klub elnöke volt, akkor ismertem őt meg. És nagyon örülök annak, hogy Eszterházy Pétert meghívhattam arra az irodalmi fesztiválra, amelyet New Yorkban az amerikai Pen Club számára szerveztem, és jövő áprilisban is eljön hozzánk, úgyhogy mindent megteszek az amerikai-magyar kapcsolatok ápolásáért. Minden esetre köszönjük. Akkor hadd kérdezzem egy kicsit a saját hazájáról, a varázslatos Indiáról. Meg tudja ezt magyarázni, hogy az ember, ha ugye ott jár, akkor a speciális ízeknek, illatoknak, hangulatnak nagy vonzereje van, lenyűgöző tulajdonképpen India szépsége. Meg tudja magyarázni, hogy mitől van ekkora hatása szülőhazájának a kívülállókra? Tudja, úgy gondolom, hogy Európában az emberek hozzászoktak egy bizonyos életformához, ami egy szerény vagy moderált életforma. Indiában minden túlzó, minden a hangerőt maximumra tekerjük mindenben, úgyhogy ami az érzékeket illeti, valóban egy nagyon hangos, egy harsány ország, nagyon nagy tömeg van, nagyon sok szag és illat van, úgyhogy az ember érzékeit folyamatosan igénybe veszi, egyébként az erkölcsi érzékét is, hiszen szélsőséggel kell találkozni, gazdagsággal és szegénységgel, olyanokkal, amit Európában ebben a formában nem lehet látni, és ez elég sokkoló lehet. Nagyon sok ember, aki Európából először látogat Indiába, valóban nagyon megrázónak találja, és nagyon nehezen tudja elfogadni néha. Hát pont erről van szó, hogy szívszorító ugyanakkor akár Bombay, akár Delhi utcáin az embermilliók nyomorával szembesülni. Szóval hogy lehet azt megszokni, hogy egyfelől az, amit elmondott, másfelől pedig úgy élni Indiában, hogy az ne tegye tönkre az embernek a benyomását, a tehetetlenségét, amit ezen sorsok felett érez? Nagyon nehéz. Íróként az ember azt érzi, hogy fel kell hívni a figyelmet ezekre a dolgokra folyamatosan. Úgy gondolom, hogy manapság az emberek nagyon sokat beszélnek az indiai gazdasági csodáról, ami valóban igaz, ez történik. De hogyha ez csak arról szól, hogy az ország kisebbségének hoz hasznot, akkor ez nem egy egészséges helyzet, és sajnálatos módon még mindig így van. Igen. Az erőszak problémája, hogy a könyveiről most már kezdjünk el beszélni, az erőszak problémája visszatérő gondolat a könyveiben. A Mór utolsó sóhaja például az erőszak a keresztény fundamentalizmus formájában jelenik meg, tehát erről szól. Ön hogyan oldja föl azt az ellentmondást, hogy az erőszakkal szemben többnyire azok a kultúrák, amelyek a konfliktusokat toleránsan szokták megoldani, voltaképpen tehetetlenek? Igen, de India nagyon jó példája a toleranciának az legtöbbször, hiszen ez egy olyan ország, ahol több mint 1 milliárd ember él, különböző vallásokat követnek, és legtöbbször az emberek egész jól kijönnek egymással. A tragédia az, hogy időnként valamilyen erőszakos, borzalmas erőszakos cselekmény történik, de India azt gondolom, hogy egy kicsit előrébb tart, hiszen annak ellenére, hogy vannak terrorista cselekmények hinduk ellen is, muszlimok ellen is, muzulmánok ellen
is. Ennek ellenére ez nem eredményez egyfajta tömeges kitörést, hanem van egyfajta akarat, hogy elfogadják ezt egy izolált kis cselekménynek, illetve esetnek, és nem fogja a közvéleményt egymás ellen uszítani. Egyáltalán ön szerint van megoldás a nyugati világnak arra a problémájára, amelyel Hirsi Ali is, akit hát ön is ismer, meg műsorunkban is bemutattuk nézőinknek, szóval Hirsi Ali is küzd, hogy a tolerancia akkor sem jelentheti az embertelenség eltűrését, ha az más kultúrának adott esetben a sajátja. Van-e jobb ajánlata a különböző kultúrák és vallások együttélésére önnek, mint az európai modell, amely ugye a multikulturalizmusnak hívunk, azaz mindenki szabadon élje a saját értékeit és hagyományait, úgy éljen, hogy a saját értékeire és hagyományaira tekintettel. Nos, attól függ, hogy mit értünk a multikulturalizmus alatt, hiszen bizonyos értelemben mindannyian multikulturálisak vagyunk. Bizonyos értelemben mindannyiunkra hatással van az egész világ kultúrája. Ezt láthatjuk az ételekben, a ruhákban, amiket hordunk, a mozifilmekben, amiket megnézünk. Úgyhogy e tekintetben a világ multikulturális. Viszont egyre gyakran, vagy nagyon gyakran a multikulturalizmust úgy fordítják le, hogy az egyfajta kulturális relativizmust jelentsen, azaz, hogy megengedjük az embereknek, hogy borzalmasan viselkedjenek, mert az a kultúrájuk. És úgy gondolom, hogy ez az, ami ellen Zseli is tüntet, és egyetértek vele, hogy kell lenni egyfajta értékrendnek, és el kell mondani, ha dolgok nem jól működnek, még akkor is, hogyha különböző vallásokhoz tartoznak emberek. Például a nőkkel való bánásmód az iszlámban, illetve a homoszexuálisokkal való bánásmód, a zsidókkal való bánásmód, azt gondolom, hogy ez teljes mértékben elfogadhatatlan bármelyik európai országban, és nem lehet azt mondani, hogy meg kell engedni nekik ezeket az ideológiákat, mert ez a kultúrájuk. Úgy gondolom, hogy ez az, amiről ő is beszél, és nyilvánvalóan az emberek tisztában kell lenni a saját értékeivel, mondván, hogy ezek az értékek, amelyek mentén mi élünk, és ezek nem képezik alkutárgyát, ezeket nem lehet egész egyszerűen alkalmazni, illetve megváltoztatni mások kedvéért. De Európa hogyan egyeztesse ezt össze? Adottak ugye a saját értékei és hagyományai, ezzel szemben itt van a bevándorlók problémája. Szóval ezt a kettőt hogyan lehet összeegyeztetni az ön elképzelései szerint? Nézze, én is bevándorló vagyok. Én Európában 14 éves koromban jöttem, és Angliában telepedtem le, úgyhogy én is ebből a perspektívából szemlélem a dolgokat, és az egyik dolog, amit tudok, az az, hogy a nagy többség, a bevándorlók nagy többsége, mondjuk Angliában, hiszen én ezt ismerem a legjobban, tehát ők pontosan így éreznek. Nem akarják az életüket primitív vagy visszás értékek alapján élni, annak az országnak az értékei alapján, amit odahagytak, hanem az új civilizáció részének érzik magukat, és annak részei is. Angliában szinte bárki, akár muzulmán, akár hindu, mindenképpen integrálódik, beilleszkedik a társadalomba. Na de ehhez képest zárt közösségeket hoznak létre, például Londonban is, ahol ön élt hosszú évekig. Igen, ez így van. Ez így van. Ezek kis, nagyon izolált közösségek, és innen származik a probléma. És valóban e tekintetben nagyon sok munkát kell végeznünk, hogy megakadályozzuk, hogy az emberek ilyen gettókat hozzanak létre, mert ezek nagyon veszélyes dolgok, mint ahogy láthatjuk, hogy mihez vezethet, milyen erőszakhoz vezethet ez. Ugye ez idő szerint a bevándorlókkal való küszködés az eléggé látványos. Egyrészt ott van a lelki furdalása, mondjuk akár Európának, mert tudja, hogy azoknak az embereknek, akiknek évszázadokon keresztül az európai kontinens gyarmatosító agresszivitás alakította a történelmét, joguk van visszakérni valamit az ő rovásukra felhalmozott javakból. És ott van talán az európai humanizmus is, ez a másik réteg ennek a problémának, hogy tényleg embertelen sors elől menekülnek a harmadik világ bevándorlói. De ezzel szemben egyre erősebb a biztonsági kockázat, amire Európának és a világnak akarva akaratlan figyelni kell, ezzel az idegen ellenesség, hát mondjuk Európa népeiben egyre csak nő. Erre a globalizációs problémára ön tud jó megoldást? Nos, önnek teljesen igaza van. Mint ahogy mondtam, ismétlem, én is bevándorló vagyok. Úgyhogy ez volt az én álláspontom íróként is már a kezdetek kezdete óta, hogy összességében a kulturális keveredésből mindannyian profitálunk. Amikor más életformákat és módokat látunk, és az együtt élünk más gondolkodású emberekkel, összességében ez jót tesz, hiszen ez gazdagít minket, szélesíti a látásmódunkat. Úgyhogy a könyveim is pontosan erről szólnak, nagyrészt erről szólnak, azokról az eredményekről, amik a kulturális keveredés eredményei. Egy kicsit félek egyébként attól, amikor az emberek elkezdenek kulturális tisztaságról beszélni, hiszen
hiszen ha Európa történelmét megnézzük, a kulturális tisztaság a végső megoldást jelenti, etnikai tisztogatást jelent. Ez egy olyan helyzet, amikor az emberek elkezdenek meghalni, amikor a kulturális tisztaságról beszélünk, úgyhogy én a kulturális tisztátalanságot szeretem, egy kis koszt. Azt gondolom, hogy a túl sok higiénia nagyon veszélyes. Ezzel együtt persze el kell mondani, hogy az emberek félnek. Igen, tudjuk, hiszen nagyon sok erőszak történt ennek elvátámasztására, és ez egy tragédia olyan emberek számára, mint például én, aki hisz a gazdagságban, a több színű világ gazdagságában. De nekem is szembe kell ezzel néznem. Az egyik oka annak, hogy a könyveim is ezzel szembenéznek, az, hogy ha ez a világ az, amiben hiszünk, akkor be kell nézni a sötét oldalát is. És nem kérdés, hogy van ennek árnyoldala. Amit tehetünk az az, hogy szembenézünk ezzel, és felismerjük, hogy a bevándorlók többsége pontosan ugyanúgy gondolkodik a sötét oldalról, mint mi. Ők is félnek az árnyoldaltól, félnek a hatásaitól rájuk nézve, illetve a tekintetben, hogy emberek őket hogyan ítélik meg, úgyhogy ez egy közös probléma. Nem arról szól, hogy mi ellenük vagyunk, a bevándorló közösségek és az európai befogadó közösségek, a terroristák mind a két közösség közös problémája. Ugye Hirschelt már említettünk, fiatalabb sors és harcos társa önnek, ő is bujkálni kényszerült éveken keresztül. Tudott-e neki bármilyen tanácsot adni, ha egyáltalán kikérte a véleményt, hogy hogyan lehet épp lélekkel túlélni ezt a helyzetet? Tudja, nagyon jól ismerem őt, nagyon szeretem őt, úgy gondolom, hogy egy nagyon kedves hölgy, és azt gondolom, hogy nagyon rosszul bántak vele Hollandiában, nem megfelelően bántak vele, és úgy gondolom, hogy a saját jövőjét az Egyesült Államokban képzeli el, és ezt fogja tenni. Azt gondolom, hogy ott fog élni. De amikor mondjuk bujkált, illetve félt a sorsa következményeitől, akkor kikérte az ön véleményét, hát hiszen praxisa önnek volt itt a rejtőzködésben, vagy legalábbis mondjuk az óvatosabb életformában. Igen, megtette, és valóban beszélgettünk erről is, hogy de ez legjobb, hogyha titokban marad. Mit mondott neki, hogy a félelem ne őrítse meg? Nos, tudja, nem kellett túl sokat mondanom, hiszen ő ugyanazt a felismerést élte át, hogy a félelem, és erről írtam is egyébként a Mór utolsó suhajában, hogy a félelem olyan, mint egy diktátor. Hogyha valaki fél, akkor nem tudunk semmi más csinálni, akkor csak félni tudunk. Úgyhogy egy bizonyos ponton az embernek választania kell, hogy az élete maradékát egy sarokban remegve tölti, vagy pedig megtalálja azt, hogy ezt betegye egy kis dobozba, és ezt a sarokba tegye, és tovább élje az életét. És végezetül mindig mindannyian ezt tesszük, hiszen az életünket tovább kell élni. Ezt hívják halált megvető bátorságnak? Hát nem tudom, lehet, hogy hülyeségnek hívják ezt. Lehet, hogy így hívják. Mindazonáltal azt gondolom, hogy így lehet megtanulni azt, hogy hogyan lehet tovább működni. És nem lehet ezt megtenni, az ember nem tud tovább működni, hogyha remeg folyamatosan. És másként ír, másként gondolkodik attól, hogy 10 év tulajdonképpen kiesett a normális szabad életéből? Nos, tudja, ami történt velem, ez lehet, hogy nagyon furcsa, és azt gondolom, hogy veszélyben voltam, mint művész. Ettől persze nagyon félhettem, és akkor ilyen félős kis könyveket írhattam volna, vagy dühös lehettem volna, és akkor gyűlölettel teli könyveket írhattam volna, bosszú könyveket írhattam volna, és azt gondoltam, hogy ezek közül bármelyik engem tenne tönkre művészként. Úgyhogy amit tennem kell, mondtam magamnak, az, hogy tovább éljek, és az legyek, akinek elhatároztam, aki kezdtem lenni, és ne befolyásoljon ez engem. Persze láthatjuk ezekben a könyvekben is, hogy azok az élmények, amelyeken átmentem, nyilvánvalóan befolyásolták a történeteket, de azt gondolom, hogy ugyanaz az író maradtam, és erre büszke vagyok, hogy az az író, aki a 10 évvel, a fatva előtt, tehát a 10 éves időszak előtt volt, az ugyanaz az író, mint aki később voltam. Ugyanúgy mondom el a történeteket, ugyanúgy mondom el a vígjátékokat. Egy olyan ember, akit érdekel a világ, és az, hogy hogyan épül fel a világ, a keleti kultúra, a nyugati kultúra, hogyan kapcsolódnak ezek egymáshoz, hogyan befolyásolják egymást, hiszen a világ ma egy hely, egy egységes hely, nincsen megosztva, nincs olyan, hogy kelet meg nyugat, egy világ van. Szóval a fatva nem mérgezte meg a személyiségét, lehet azt mondani? Én remélem, hogy nem. Legalábbis nem jobban, mint ahogy korábban is meg volt mérgezve. Tudja azt, vagy emlékszik arra, hogy mikor félt a legjobban?
Nos, voltak pillanatok. A gond az legelső napokban az volt, hogy nem tudtuk pontosan, hogy milyen fajta támadásra lehet számítani. És amikor az ember nem tudja, hogy mire számíthat, akkor ez mindig a legfélelmetesebb. Hogyha az ember elkezdi felfogni, hogy mi az, ami történik, akkor sokkal könnyebbé válik ennek kezelése. És ami történt, az az, hogy az ember megtanulja azt is, hogy hogyan kell ezzel harcolni. Politikai kampányt indítottam, amely gyakorlatilag felelt azért is, hogy ezek a fenyegetések megszűntek, hiszen az ember visszavág és harcol, akkor nem érzi magát áldozatként. Mert egyébként úgy érzi, mintha csak egy sínen feküdne kiszolgáltatottként, de hogyha az ember harcol, akkor jobban érzi magát. Ma már lehet azt mondani teljes biztonsággal, hogy a fenyegetettsége megszűnt? Nos, igazából attól eltekintve, amikor újságírókkal beszélek, attól eltekintve nem gondolok erre. Tehát a napi életemben most már talán 8 éve nem gondolok erre. Akkor elnézést kérünk. Na most akkor beszélgessünk valami másról. Most itt Magyarországon ugye 5 könyvét adta ki az életműsorozat első darabjaként az Ulpius Ház kiadó, az Éjfél gyermekeit, a Mór utolsó sóhaját, a Hárun és a Mesék tengerét, a Szégyent, és ami először jelenik meg, a Shalimar Bohóc. Van köztük kedvenc, amely szívéhez különösen közel áll? Most azt gondolom, hogy nagyon sokan azt mondják, hogy mindig a legutolsó regény az, amelyiket leginkább szeretnek. Az Éjfél gyermekeire nagyon büszke vagyok, ez megváltoztatta az életemet íróként, ez nemzetközi elismerést hozott, de hát több mint 25 évvel ezelőtt íródott. Ez egy sokkal fiatalabb személy könyve volt, míg a Shalimar Bohóc az igazán azt mutatja, hogy hogyan is látom a világot manapság. Azt gondolom, hogy ez az talán, ami a kedvencem van. El tudja magyarázni nekünk, magyar olvasóknak, hogy honnan jönnek az újabb és újabb regények, hiszen azt szoktam mondani, hogy tele van ugye a feje könyvekkel, új regényekkel, de honnan jön össze ez a rengeteg történet, illetve mondandó, hogy az ember, tulajdonképpen a író mindig ugyanarról beszél, csak más tapasztalati anyaggal, ennél fogva más nézőpontból. Nos, megpróbálom mindig megpróbálni azokat a dolgokat leírni, amelyeket még nem írtam meg. Megpróbálom nem ismételni magamat. Úgyhogy bizonyos értelemben persze az embernek ismételni kell magát, hiszen mindig ugyanaz az ember írja a könyveket, és van egyfajta konzisztencia, de talán úgy tudok válaszolni az ön kérdésére, hogy általában az ötletek nagyon régóta a fejemben vannak, mielőtt ezeket kiírom magamból. És az egyik módja annak, hogy tudom, hogy eljött az idő ezt megírni, az az, hogy tudom, hogy már régóta a fejemben vannak ezek a gondolatok. Például a Kokáért a Shalimar Bohóc tekintetében én Kasmírba mentem, Indiába. Mikor is volt ez? Mielőtt a zavargások elkezdődtek, 1987-ben. És 1987-ben egy tévédokumentumfilmet akartam csinálni, és találkoztam színészekkel, utazó színészek egy csoportjával, és beléjük szerettem. Láttam, hogy mennyire gyönyörű az életük, láttam azt is, hogy mennyire kemény, nehéz az életük, és 20 évbe tellett, amíg felfogtam, hogy még mindig erre gondolok, még mindig rájuk gondolok, és a végén el akartam mondani a történetüket, és innen származik ez a könyv. És van úgy, hogy egy történet, miközben írja az egyik könyvet, annyira motoszkál a fejében, hogy előre veszi, tehát abba hagyja azt, amit éppen ír, mert nem fér magába már az ötlet, és inkább elkezdi a másikat írni, szóval tud párhuzamosan is írni? Nem tudok párhuzamosan írni, de ami viszont megtörténik, ilyenfajta közbevágás már történt. Amikor a Shalimar Bohócot kezdtem írni, ez körülbelül 7 évvel azelőtt volt, hogy befejeztem, és a könyv nem jött össze valahogy. Úgyhogy egy darabig félretettem, egy másik regényt kezdtem el írni, a Fúria dühöt, mert úgy tűnt, hogy az az, ami eleven a fejemben akkor, tehát abba hagytam akkor azt a könyvet, amin dolgoztam, megírtam a másikat, majd visszatértem a másikot, és akkor tudtam, hogy kell igazából megírni, úgyhogy ilyen közbevágás van. És csak akkor ír, ha valamit valóban meg kell írni, tehát ha valamit el kell magyarázni, amikor a kényszer így jön elő önből? Nem szeretem, hogyha éppen nem írok egy könyvet. Ez a munkám.
Hogyha az embernek az a munkája, hogy asztalokat készítsen, akkor ideges, hogyha nincs asztal, amit éppen készíthet. Úgyhogy én szeretek írni. Azt gondolom, hogy az összes írónak, minden írónak vannak jó és rossz korszakai. Vannak olyan korszakok, amikor az ember képzelete termékeny, és máskor pedig nem termékeny. De a regény az egy nagyon hosszú projekt, és az embernek folyamatosan dolgozni kell, kényszerítenie kell magát, hogy dolgozzon, még azokon a napokon is, amikor nem jön könnyen az írás. Hiszen a regény az olyan, mint amikor maratont fut az ember. A maratoni futóknak nagyon fáj a maratoni futás, de mégis tovább kell futniuk, és erről szól a regény, ez egy hosszú távfutás. Egyébként a regény az előkészítés után csak úgy kifolyik önből, vagy folyamatosan, vagy időről időre át is írja, amíg végső formát nyer? Át kell írni. Nagyon szívesen mondanám azt, hogy csak így kijön belőlem tökéletesen, és ennyi az egész. És ha az emberek elolvassák, akkor az emberek én azt szeretném, ha ők úgy éreznék, hogy valóban így történik ez. Azt az illúziót szeretnénk megteremteni, hogy ez a tökéletes történet már benne volt az űrben, a levegőben, és csak papírra kellett vetni. Ha így lenne, akkor sokkal könnyebben érnék. De természetesen az ember folyamatosan átírja ezeket. Az ember eldob dolgokat, felfogja, hogy az, ami tetszett, az nem volt elég jó, és jobb megoldást kell találni. Valaki azt mondta, hogy az írás az a folyamatos újraírás, és azt hiszem, hogy ez igaz. Igen. Azt lehet tudni, vagy elmondja, hogy Londonból miért költözött át New Yorkba? Most tudja, mindig szerettem volna egyébként New Yorkba lakni. Először akkor mentem New Yorkba, amikor 24 éves voltam. Beleszerettem. És mindig azt mondtam magamnak, hogy egyszer ide akarok jönni, és itt akarok több időt eltölteni. És a fatva évei alatt ez nem volt lehetséges, hogy eldöntsem, hogy hol lakom, nyilvánvaló okok miatt. És amikor a dolgok könnyebbé váltak, akkor úgy gondoltam, hogy megígértem magamnak, nagyon régen megígértem magamnak, és jobb, hogyha betartom ezt az ígéretet, különben sose történik meg. Úgyhogy nagyon nyílt aggyal, fejjel mentem oda. Nem tudtam, hogy meddig fogok ott maradni, gondoltam lehet, hogy 6 hónapot, és akkor ez elég lesz. De amint New Yorkba mentem, rájöttem, hogy miért szerettem bele, és újra beleszerettem. Úgyhogy most már nem fogok elmenni onnan. És Indiába vissza-vissza jár? Van már vízuma? Igen, van vízumom. Januárban fogok menni egyébként, és nagyon rendszeresen látogatom meg Indiát. Számomra India olyan, mintha egy kútból innék, tehát nem tudok meglenni nélküle, mindig vissza kell menni az embernek a kúthoz, hogy igyon belőle. Hány évig nem tudott visszajárni, amikor nem engedték? Nos, azt gondolom, hogy ez 9 év volt, de az elmúlt 10 évben nem volt probléma a visszatéréssel. És olyankor, amikor nem tudott visszajárni, akkor egyszerűen fejben élte Indiát? Igen, valóban ez volt bizonyos értelemben a legnehezebb időszak, hiszen ez volt az egyetlen időszak, amikor valóban száműzöttnek éreztem magam, mert egyébként nem érzem magam száműzöttnek, hanem úgy érzem, hogy bármikor visszamehetek. Egy száműzött ezt nem teheti meg. És ezért van az, hogy a Mór utolsó sóhaja, amelyet pontosan ebben az időszakban írtam, amikor nem látogathattam haza. Bizonyos értelemben erre vagyok a legbüszkébb, hiszen nagyon nehéz volt ezt megírni, úgy, hogy az ember nem mehetett vissza abba az országba, amelyről írt. És tudtam, hogy ez egy szerencsejáték volt, egy lutri volt, és nagyon sok barátom Indiából felhívott engem, és nem hitték el, hogy nem jöhetek vissza. Azt mondták, hogy igen, vissza kell lopakodni valahogy Indiába, és ez volt talán a legjobb visszajelzés. Arra nem is gondolt, hogy visszamegy és élete hátralévő részét Indiában éli? Gondolok rá, de India nagyon zavaró ország is tud lenni, ahol soha semmi nem működik. Bizonyos esetekben az ember olyan helyen akar élni, ahol minden működik. Köszönöm szépen, hogy egy fél órát ránk szánt a mai estéből, és hát akkor örömmel fogjuk olvasni, érezze jól magát itt Budapesten, Magyarországon. Köszönöm szépen.